közösségi teres kezdeményezésekben mindig van vagy valami nagyon tematikus dolog, vagy az az óriási civil, aktivista lelkesedés, hogy kell egy hely, és akkor ott majd így csinálunk mindenfélét. Mi nálunk közelebbről persze valamilyen fajta ilyen baloldali aktivista tartalommal rendelkező kezdeményezések lennének. Hogy így, ezt tényleg nem tudom elmagyarázni, mert csak így érzem, hogy amikor bejövök, akkor így vágod, így bejövök, és így enyém. És így magaménak érzem, és ilyen sok apróságban jön ez elő, hogy így érzem, hogy ez hozzám tartozik, és én meg ide tartozom. És ugyanígy az emberekben is megvan ez. Nincs ingyen fogyasztás, vagy nem tudom, de hogy így mégiscsak így van egy hely, ahol így nem hagynak így elkalódni. Tehát, hogyha így éppen így rosszban vagyok, éppen így le vagyok robbanva, bármi akkor így ott vagyok, és így az emberek így nem tudom, így segítenek, vagy így segítünk egymáson, vagy nem tudom. Ez a közösségteremtés, ez szerintem ez egy nagyon rossz irány ebben a vonatkozásban. Ez nekem a 80-as évek haldokló kádárizmusát idézi. Az nem egy működőképes megközelítés szerintem. Az, hogy a társadalmi kohézió, meg a csoport kohézió, az hogy jön össze, azt én igazából én nem tudom ezek között a paraméterek között így elképzelni. Ez egy létező ellentmondása az OFF konstrukciójának, ezt teljesen jól érzed. És ez az elejétől fogva ez azért úgy feszültségeket kelt a kezdeményezők, meg a magba is, meg hát aztán a szélesebb közegbe is, hogy ki milyen várakozásokkal és elvárásokkal tekint ezek után erre a kezdeményezésre, ahol a támogatás explicit elvárása, ahol itt akkor valóban közösségépítés és közösségfejlesztés és civil társadalom trenírozás, meg nem tudom olyan, micsoda folyam. Az én legnagyobb problémám igazából az volt ezzel a metódussal, hogy én azt gondoltam, hogy az nagyon fontos, hogy minél több olyan helyzetet teremtsünk, ahol ezek a kohéziók létrejönnek, és hogy azok releváns helyzetek legyenek, ne pedig ilyen standardizált közösségfejlesztési patternek, amit bárhol el lehet sütni bármilyen közegben.